Hello mindenki, itt a Real Time Gaming, és itt van velem Lacika 1116. Sziasztok! Ja, nem kellett volna. És itt van velem Flui. Csó! És itt vagyok én, Tomika 56. És ma egy ilyen Sky PvP szerver, amit, hogy mondjam, Játszogatunk. meg írunk róla mondjuk egy kritikát, hogy kinek hogy tetszik. Hát én itt egy párat ugráltam, nekem ez az első szemlátásra nem annyira tetszik, hogy ilyen észmerengető nehéz ugrások vannak. Amúgy is tudok ugrálni, szóval... Én meg le is estem. Hát, ideig Most nekem... veszek csomó cuccot. Nem tudom, hogy honnan van pénzem rá. Van nyíl. Dövözök. Igen. Ja, mekkora át kell ide ugrani, ember? Itt is így. Te azt mondtam. Ugorjál csak, Löc. Na. Csúszom. Várja. Ui! Én is leestem. Amúgy, hogyha elmegyünk a Dinnye szigetről, ott ingyen full bőrcuc lesz. Hát jó, de először... Erre a nagy jégszigetre ne gyertek, ahol csak izék vannak, oszlopok. Veszek kaját, nyilat, és ott gyerünk. van. Várjál már meg, Löc. De oda ne! Hogy ugrottál át, hagyd meg? Ui! Vagyok. Ui! De én leesek mindig. Gyere Hát itt csak- össze. Hát le lehet menni. Mi? Itt a jégnél le lehet menni. Labirintus. Elég szar, hogy ilyen nagyot kell ugrani. Itt van kőkard. Ó, van kőkardom. Hozzá már nekem is. Oké. Azt mondja, itt van kőkard, van kőkardom. Kell neked is? Dobhatsz? Én most valami hozok. sivatagos anyád megszólt. Ui! Most ilyen sivatagba vagyok. Laci, leestem. várlak a dinnyénél. Oké, mindjárt ott vagyok. Jó? Lőök fel egy nyilat. Csak várjál. Nem kell nekem semmi cucc. Vassisak kell nektek? Azt leestem. Leestem, basszus. Én De- is. Vagy szedek vassisakot. Na, megyek oda. Dík, itt van Tomik 56. Oké. Én viszek egy Akkor kőt. addig átmegyek a Dinnye szigetre. Nem. Te hol vagy, Tomi? Melyikről mentél? A homok? Vagyok a Dinnye szigeten, hogyha jöttök. Jó. Én sem tudom, hogy most hol vagyok. Jaj, kaja, ha székel. Itt várlak titeket. Jó, de én nem biztos, hogy át tudok ugrani, csak úgy szólok. Apá. Ui, lecsúsztam. Én Fene is. gyerek. Ez mi? Halljátok? Olyan nagyot kell ugrani. Nekem ez egy negatív. Szar. Magyarul szar sem ér. Kend a hajadra. Itt vagyok a pajtánál, hogyha jöttök. Jó, még az a lényeg, hogy már menjünk itt a sivatagosnál. Nem, én itt a jégnél megyek. Át tudok ugrálni, csak mégsem. Bazd meg, leestem. Lac, itt vagyok szénánál. Jó, nekem nem kell semmi cucc, gyerünk. Itt vagyok. Oh, ide tudtam menni. Gyere, itt Kösz. várjál, adok egy vassisakot. Kurva anyád lök meg, te kis Kösz. köcsög. Vigyázz, valaki lőtt hátba. Úgy hallottam. Engem Arra. valaki öl. Ott van fent a fán. És meglőtt. Basszus! Nagyon Meglőtt. bekempált. A kis köcsögök. Hát ilyen nincs. Na, megyek, Laci. Oké. Ja, Tomi, te azt nagyon cikázol. Még a másodikra életemben nem ugrottam át. Vigyázz, hogy mögötted egy full gyémánt cuccos. Jó, van elfér. Na, itt hol van a vassisak? Gyere, megmutatom. Gyere, figyeld. Itt le, és itt ez a tábla itt. Álljál. Nem. Köcsög gyerek, apádat lög meg. Igen, és itt van az a tábla. Tényleg. Az börtön, vagy mi? Hol? És fasz. Szerintem onnan át tudsz szélni. Vagy de? Vissza tudtam volna, csak béna vagyok. Jó van.
Hát, De valaki átrepül a mappen. nem tudom, vett Nem, rangot. az valami admin, vagy nem tudom ki lehet. Vagy vett rangot. Vagy vessangot, igen. Most megyek Tomi után. Olyan. Jó van. Tényleg mentem utánad. Érdekes lesz a videó, úgy látom. Majd végén olyan 5 perc múlva pontozunk, hogy kinek mennyire tetszett ez a szerver. Szart sem ér. Ui! Már És itt Tomi, vagyok ahol valami- van ezek a magas jégoszlopok, ott mik vannak? Ott így menjél. Csak. Csak. Igen. Én Na, már egyszer akkor néztem. oda sem. Gyere. Ui! Ó, ez a redstone! Az jó volt az a redstone-os tutoriál. Na, én megyek homoknál. Kipróbáljuk ezt is. A kurva anyát, belütöttem a fejem. Mire ezt megcsinálták, ember, ezt a mappet? Lehet csak letöltötték. Sokkal, Leestem. sok olyan mappet látok, ahol csak letöltik. Szimplán. A kis rákosok. Véglecke 16. Ah. Ui. Na, jó, Ah. szerintem pontozzuk, mert nekem már nincs türelmem ehhez. Gyertek ide, halljunk be szépen. És sorrendben. Imike lesz az első, vagy Laci lesz az első. Imi lesz az első. Állj be oda szélre. Wuhú! Na, Imi, 10 per mennyit adsz ennek a szervernek? 10/0. Laci? Hát, 10/3. Tomi? Be. Na, te majd ott. Én pedig adok neki egy 10/2-t. Nos, köszönjük, ez volt a mit tudom, milyen szerver. Fostól így. Szart sem ér. Na, köszönjük a figyelmet, szevasztok! Csó. Sziasztok.